30 éve bolyongok, bekogok hip-hop, megmutatom milyen az eredeti hip-hop. A szöveg az ellépés veszélyes, és ezt tudjátok, de dobjátok a friss, mert itt nincsenek korlátok, nád nincs ott rajtam. Az énemet otthon nyomtam, hogy mindenki hallja. Ereje van a szavaknak, mert vág bele a szavamba. Megfordulok és észlelek most titeket, mint dologra és kajakra. Na, az utcáról beestem, de megfogtam a málkot az életemben, valami ötlettem, de sok rosszat tettem, amiket megtettem. Istenem a bűneimet inkább tőlem, inkább vedd el. Szívelem a keresztem állni, mert aztán egy bűnös napon szereztem, mielőtt megszülettem. Engem fentről az égek néznek, de hiába nyomatom az imákat, de oda nem érnek. Na, nyelves az mindig egyenes és hiteles, bekóstoltatok engem, kiválasztom a kötelet, engem is téged, az élet mindig voltogat, nem látok más csak kibaszott foltokat, életlen a kardon, itt a hátamba vele basztok, árulok vagytok, és ezért csak faszophatok. Nekem az igazság megigazít és kitaszít, nyelvezni az mindig nagyokat alakít. Nézd bele a tükörbe, magadat át a üvöltve, a köcseteket lapszna, inkább gyorsan töröld le. Ne figyelem, mert én megérkeztem, és hogyha felkérdeztek, itt van a rap szakmám, az útlevelő, hogy engem kérdez fel. Dobjál engem, kérdez fel.